Nugget! Hi! Na, 14. nap. Egyébként baromi jól állunk ahhoz képest. Valami van nálam, amit szeretne. Mit akar enni? Zöldséget? Több zöldséget akartak enni, és pont... Adott hagymát! Adott hagymát az őzike! Te meg zöldséget akarsz? Az van. Azt kapsz. Azt kapsz. Azt annyit kapsz, amennyit akarsz. Gyere ide! Nem? Nem az asztalt akarom megetetni, hanem a madarat. Megvan! Nyány! Hallod, de még mindenki örül neki, hogy evett. Ez mennyire jó már? Mennyire jó fejek már? Ivy nem éhes. Ivynek nem kell kaja. Ezt kiharveszteljük. Le kell a harvesztelézét. Bocsánat, miért kérsz bocsánatot? What do you mean? Miért kérsz bocsánatot? Mire mondod? Hát nem tudok, hát... Nem már, hát nem tudok menni. Hát itt annyira túl zsúfoltál raktunk le mindent, hogy... Ah? És várok valami jó akciót, igazából szerintem annyi változás nincs benne, hogy megérje teljes árát. Hát annyi változás, hogy tudod, jobban néz ki. Jobban néz ki. Ennyi. De... Nem tudom, én az igazság, hogy soha életemben nem játszottam még a Last of Us-szal, és annyira vágyom rá, hogy átéljem ezt az élményt, hogy én is Last of Us-hozhassak, vagy hogy mondjam, tehát, hogy... Ja, bejelöltél? Ja, semmi gond. Semmi gond, nyugodtan. Nem zavar. Nyugodtan. Várj, fancy greens. Visszajelöltelek. Annyira vágyom rá, hogy megtapasztalhassam én is, hogy milyen ez az igazi Last of Us élmény, mert soha... Soha nem játszottam még vele, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen. Nincs vicc, nincs itt igazán, csak meglepett így hirtelen. Ránéztem a Steam-emre, mondom, mi történik, hogy történik. Opa, igen, nagyon jó. Ezt még leharveszteljük. Okidoki. Nem, ne egyétek, nem veszik meg. Várjál, a gyümölcs salátát akar enni. Lehet, hogy izé, most nem tudom, hogy gyümölcs saláta mindenhez van-e. Ja, hogy minden van-e hozzá pontosabban. Gyümölcs saláta. Mit tudok újat csinálni? Mit tudok? Mixed greens, roasted fruit. Hát ezért bazen 10 darabot egy madár eszenszer. Hát ezt nem biztos, hogy adok neki. Megnézzük Luna meg Baby mit szeretne, és akkor meglátjuk. Mert cica haj ez jobban kell. Bagelt tudunk neki adni. Az van. Az egyedüli plusz benne, legalábbis nem is nekem, hanem inkább módszeromnak, ebben a verzióban már van magyar felirat. Ó, az igen, ezt mondjuk nem tudtam látod. Azt nem tudom megetetni. Kell sütni egy gombát. Ja, régiekben nincs magyar felirat. Mondjuk őszintén baromi sokat segítene rajtam is, hogy nem kéne állandóan fordítgatnom, hanem én is végre nyugodtan figyelhetek a történetre. Az baromi sokat segítene, hogy se utólag, se közben ne kelljen izélnom. Állandóan fordítanom, és gyakorlatilag végigpofázom az egész játékot. Miért jöttem ki? Mi kell a cicának bentre? Ja, egy gomba! Szóval nagyon... Szia, Pajró! Szia! Hogy vagy? Milyen napod van? Hogy telik a napod? Nem mondtam, hogy volt, de hát még hol van az este? Oké, megvan a gomba. Szóval baromira örülni kéne, és hogyha nem kéne azzal foglalkoznom, hogy nem tudok semmire figyelni, csak arra, hogy fordítok, és állandóan belepofázok a játékba. Dobott valami ízét. Mi dobott? Log, couch. De cuki! Rare decoration, rustic log cabin. Ez jó. Becegállomány vagyok, de már helyre érte. Jobbulást kívánunk.
remélem minden oké lesz, és hamar túl leszel rajta. Bár azt írod, jobban vagy, szóval reméljük, hogy nincsen semmi komoly gond. Na nézzük, mit tudunk csinálni? Kezdjünk Charlotte-nál. Nézzük meg, hogy mit szeretne ma Charlotte. Nagyon hűvös itt a szigeten minden éjszaka. És nem szeretem, amikor ugye fáznak a táborozók. És segítenénk neki egy kis tűzifát tenni. Jó, hát akkor ez meg is van. Odaadjuk neki a tűzifát. Köszönni szépen! Ez pont az, amire szüksége volt. Nice and toasty. Oké, szóval, hogy melegen fogják magukat majd tartani, hogyha majd lesz egyáltalán táborozó. Oké, gyorsan megnézem a postát, mert meg a shopot! Menjünk vásárolni! Let's go! Eladni nem akarok. Nézzük, mit lehet. Lehet venni rönköl abba a pillanatba. Shut up, dude. Shut up. Lamp, rustic decor. De már nem kell több. Én nem akarok több. Spirit bird essence, az jöhet. De jó, piknik. Ez tök jó. Ez nagyon tetszik. Lupin, happy bird essence, happy bird. Semi precious gem, ez a spotlight. Ez is... Nem. Spirit rönk. Nem frosty. Spirit. Nem ugyanaz. Ez is meg van véve. Jó, jaj, rucik. A spirit rönk, ez úgy van, Hope-nak hívhatlak? Túl vagyok, csak nincs kedve visszamenni dolgozni. Ezzel sokan vannak így egyébként. Remélem szólíthatnak Hope-nak. Az a lényeg gyakorlatilag, hogy itt ilyen, van egy kis tüzecske, akit nekünk táplálni kell, lélekkel átitatott, vagy lélekkel átszőtt rönkökkel, és hogyha megvan neki az adott lélek, akkor van egy látomás, egy gyakorlatilag egy spirituális látomás, és pont egy kellett már, csak ahhoz, hogy egy új macit megnyissunk. Hívhatlak Hope-nak? Oké, és rendben. Akkor Hope. Szóval, egy ilyen spirit rönk, de ez volt az első, hogy ilyet tudtunk venni, szóval ez is meglepett. Vajon valami, most véletlenül felvettem valami rucit, amit nem akartam. Wow, két medium izét adott szilvárt. Iron, az is jó. Várjatok, véletlenül felvettem egy másik ruhát. Nem sálat szeretnék, hanem visszavenni a kis ruhámat. Itt a Flamie-nek a ruhája volt rajtunk. Ez a kis napraforma, ez csodálatos. Jó, most nem akarok először, tehát mindenkit feszteljünk körbe. És utána mit tudunk craftolni megint valami újdonságot. Ja, itt van-e? Mit tudunk craftolni? Ja, lockout-ot! Happy Bird Essence kell hozzá. Jó, meg a Captain's Chair, ez olyan jó. Ezt rakok le a kapitányhoz. Oké, na, mit segíthetünk Jeremynek? Tudod mit? Egy kicsit... hogy is mondjam? Oké, szóval... Mostanában egy kicsit túlságosan magamra koncentráltam, mondja Jeremy. De vannak kint más, ugye ilyen kézműves mackók a szigeten, akiknek esetleg szüksége lehet még segítségre. Van az erdő mélyén egy nagyon-nagyon ügyes és kiváló szobrász, Francesca, azt hiszem. Ismertem még az apját régen. Odaadta, tehát kölcsön adta nekem a kését, és soha nem adtam vissza neki.
Nagyon-nagyon aranyos. Én nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szeretem, és annyira kikapcsol, és annyira szükségem van rá mindig, minden nap. Készítésük annyira jó, mint a szerszáma, amivel dolgozik. És hogyha Francesca úgy dönt, hogy visszamegy dolgozni, és újra szobrokat fog faragni, ugye fából, mint tudjuk, akkor adjuk ezeket neki vissza. Ó, és ez volt a sztori része. Oké. Oké. Visszaadjuk neki. Kapitányhoz kell küldeni. Ó, kagyló. Ah, ott is kagyló. Ó, de ez valami sparkling heart. Várj, ez. Ez nem új, de másik új. Nagyon-nagyon szeretem ezt a játékot. Nagyon megnyugtat. És kedvesek a kis mackóknak a... Ú, nálunk is elít, hát pont ezt mondtuk, pont ezt beszéltük Discordon, hogy elmentünk ma, mentem orvoshoz, mentem heti nagybevásárlás, stb. Mit tudom én, és elindultunk, fújt a szél, aztán kicsit, először azt hittem, hogy valami pollen, vagy valami virág, izé, hullik, vagy ilyenek, vagy mit tudom én, és kiderült, hogy hó, aztán fújt a szél, aztán megint izé, esett az eső, mit tudom én, és utána olyan hóvihar lett, hirtelen, kemény, fél óráig, míg hazaértünk, és utána most meg is süt a nap. Hallod? Szétmegy a fejem. Szétmegy a fejem. Ez már az. Ez már az. Egyszerűen megbolondulok. Várjál. Valahova arra. Aha. Kicsit tovább. Hát megnézzük így. Hát ez kettő. Ó, nem elmisszeltem. Oh my god. Most kaptál Twitch értesítést? Az igen. Na hát ez kettő lett, hát ez is valami. Nem a legjobb, de... is van valami. Még egy kagyló, várjál. Belőjük az irányt. Hopp, ugye. Egy, kettő, három, négy, öt. Oké, nem lett elég. Viszont még oldalrább is kell egy kicsit. Még egyet. Vissza egy kicsit, ne, így. Jó, picit. Azaz. Egy. Kettő, három, négy, jó, oké, három, jó, boldog vagyok. Nem tudok kacsázni, úristen, de béna vagyok. De én IRL-es tudok, tehát borzasztó, hogy nem tudok kacsázni. Nem is értem, hogy emberek, ezt hogy tudják megcsinálni. Várjátok, ezt elkapjuk, így né. Gyorsan felásunk. Ó, oh, sweet potato, nice! Havazottam, míg mentem le a boltba, az ottam, hogy süt a nap. De mondom, ez is izé, ugyanez volt nálunk is, csak mi meg közben ugye végigjártam, minden sétálgattam a doki, az obviously nem lehetett sehol egy izét kapni, vagy hát találni egy parkolóhelyet, hogy el kellett menni az utcának a leges legvégébe, és utána oda még visszateljesen a legelejére, úgyhogy nagyon-nagyon elvesztem. Ezeket bepakoljuk. Jaj, ne, azt pont nem akartam. Nem tudok már mit bepakolni. Valamit beraktam és nem akartam. Valami receptet, vagy nem tudom én. Ja, piknik, a pikniket beraktam véletlenül, de a pikniket nem akarok. A pikniket lerakom mondjuk... Hova rakjak pikniket? Ú, mondjuk a tó mellé rakjuk le a pikniket, nézd! Ugye itt van egy tó, ó, ezek meg krumplit akarnak. Ú, mennyi minden van itt, azt a minden itt, várjátok. Túl sokat csinálni, való! Várjátok, itt a skull. Ezt megfogjuk. Oda dobjuk, nagyon jó. Nice! De jó! Együtt örülnek. Skateboard! Hoppá! Hacska már miatt. Egy új! Az egy új izé, Twitter! Oh my god! Hogy a fenébe kapod? Hoppá! Shit!
Ez ami moszkító volt. Ott is van egy új! Ott is van egy új! Gyere csak ide! Ne, ne, állj meg! Ha! Ha! Yes! Uh-huh! Új kriterek! Lesz pénz! Eretek, az jó, eretek jó. És van még ásnivaló. Várjátok. Pénz! Pénz, pénz, yes, yes, yes! Túl sokat nem adnak, de az is valami. Sok kicsi sokra megy. Várj, ezeknek kéne potátó. Potátó. Ja, mit tanultunk? Vagy mit kaptunk amúgy? Ja, skateboardot. Úristen, ez mennyire menő már. Fun decor. Csináljunk már egy ilyen. Az a baj, hogy szerintem nem lehet használni. Potátóból kéne kettő. Kettő potátó. Nem sok van amúgy. Nem kéne elrontanom. Nem kérek, köszönöm. Na, hagyjad, nem, majd elmúlik. Nem, nem akarok, hogy annyi minden hülyeséget szedek. Jaj, csak kire dobjam. Tessék, egyel krumpli, meg te is egyel krumpli, tessék, nesze. Oda van, oda van, ott van a bozót, szedjed összefele. Itt a kert, szedjed összefele. Pénzt kaptunk, de ne pénzt adjál, cseszed. Alapanyagot adjál. Várjál, hol van a... Ja, itt van. Jaj, ne! Megvan. Jó, kell a bozót, itt a kert. Az is krumplit akar? Oh my god. Mindegyik krumplit akar. Az a baj, hogy nem sok krumplink van. Olyan, mint a cseresznye. Nem cseresznye, mi a neve? Chestnut. A gesztenye. Hogy amúgy alig van. Várj, akkor megint. Így. Hol volt? Ezt kiszedjük. Na, nézd, még egy recept. Hogy mi van ma? Pickle fruit canning? Hogy mi volt az? El tudok rakni, ez így gyümölcsbe főttet. Pickled fruit. Gyümölcsbe főtt. Let's go. Köszönöm. Na nézzük, miért ma a postával? Tool rack. Az, hogy mi lesz? Várjál. Várjál. Megint minden... Várjál, el kell mennem donétálni. By the way. Nem lesz helyünk. Nem lesz helyünk. Kedd van. Kedden nincsen special izé, ugye? Ha jól emlékszem. Ó, itt a donét. Aha, ott van a néz csak. Ez is donét, ez is donét. Aha, ennyi. Kedden nem volt special izé vendor, nem? Hanem csak szombaton volt. Meg szerdán talán. Szombaton meg szerdán. Ja, szerintem. Nem tudom. Szombat itt pont kihagytuk most. Ja, hogy nem tudtam jönni. Majd legközelebb. Majd most a héten megcsináljuk. Jó. Akkor mit kaptunk? Tool-t kaptunk. De ez micsoda? Ez valami common cucc. Elrakjuk ide. Mert ha már úgyis izé felszerelés, vagy mit tudom én, akkor legyen itt. Legyen itt hátul. És ez meg... Candle! Ó, egy újabb izé! Na várjál! Mert akkor viszont ide Barryhez fogom... ez kaja. Barryhez fogom itt kitolni, vagy izé Allisonhoz toljam. Várjál, ide is. Ide kéne neki egy lámpa. Ide. Így. De jól néz ki. De jó. Egyre színesedik már minden. Tök jó. Hát kózi alatt nem. Kózi alatt nem akartam. De majd mindjárt írok neki, várjál.
Most az a baj, hogy szerintem amúgy nincs is itt. Jaj, nem, most elkatintottam, mert Discordot nyomtam. Nem láttam, hogy mit mondott. Ne haragudjatok. Visszakattintottam a altabb után, és izé... Azonnal elkattintotta, úgyhogy most nem tudom, hogy mit mondott, sorry. Jó, menjetek nyugodtan. Szóval, hogy miért nem élesítjük meg a... Hát élesítjük meg, tehát, hogy egy kicsit csiszoljunk ezeken a fotó készségeinken, ja? A kamerával, és akkor mind a ketten nyerünk. Nem tudom, mi volt az előző mondat. Ez a baj. Tehát az a lényeg, hogy valamit le kell fotóznunk neki. Kell egy animal deer. 3 plusz animal... Mi? 3 őzike legyen rajta, vagy mi? Amúgy ő nálam most mit lehet vagy... Még több őzike! Meg ez egy démon... De így soha nem lesz meg a 100 000, basszus. De most vegyünk még egy démon, most akkor ő egy démon vérnyúl lesz viszont. Jó, és akkor ő neki is kell egy izé. Nem akarom őt, nem kell több madár, nem kell. Demon bunny, amúgy nem nyúl, ő mókus. Mindig nyulat mondok, de ő mókus amúgy. De várjál, megpróbálok ezt lefotózni. De szerintem... Szerintem ez nem lesz jó. Igen, mert csak egy van rajta. De várjál, most hogy csinál? Nem. Már nem jó. Nekem nincs három őzikém, úgyhogy ezt nem fogjuk tudni megcsinálni. Ez le fog járni 14 óra múlva, és nem vettem őzikét, basszus. Elfelejtettem. Akkor egyszer vettünk. Hát így lehet, hogy Barryhez most nem fogunk tudni küldizni, hogy ezt elfelejtettem, hogy őzikét kell vennem. Na mindegy, akkor nézzük, hogy mit szeretne Allison. Akkor bocsánat, így lehet, hogy ezt most így benéztem, és most miattam nem fogunk tudni Barryhez küldizni. Teljesen kiment a fejembe, hogy nála lehet venni őzikét. Na mindegy. Hatalmas felfordulást csinált megint a konyhában, és egyszerűen nem tudja tisztán tartani. És kéne neki egy seprű. Gondolom akkor izé... Gondolom a szobrokból, ugye? Ó, nem, az impek elvitték. Várjál, impeket kell... impek után kell futni. Szia, Mackó! Szia, hogy vagy? Mi a helyzet? Minden oké? Kezded el, most úgy néz ki, hogy elfelejtettem venni őziket, és nem tudjuk megcsinálni az egyik küldi. Nincsen őzikénk. Kell egy olyan fénykép, ahol legalább 3 őz van, és nincs 3 őzem. Elég gáz. Úgyhogy ez, és most úgy néz ki, hogy kimarad az egyik küldi. Amit baromira sajnálok. Na melyik imp vitte el az izét? A... mi a nevét? Amúgy nyugodtan extractionezhettek, mert én elszórakozok majd egyedül. Ja, ezt már fogtam egyszer. Várjátok, de ezek az impek se vitték el. Melyik imp vitte el? Melyik kis gazember vitte el? Hol vagytok? Hol vagytok? Mi? Te vitted el? Nem te vitted. Te ti vittétek el? Nem ti vittétek el. Hol vannak ezek a kis gazemberek? A csoki finom?
Vettem most izért. Vettem instant kávét a Vivekének a kávéssütijébe. Ha megyünk, akkor izé, akkor legyen kávéssüti. Hát ez egy skip lett sajnos. Én szerintem ő afkol, azért is mondtam, hogy én azért sem akartam bemenni hozzá, mert én legírtam neki, hogy tudja, hogy kózi, és akkor majd utána játszunk. Na ide szerettem volna lerakni a pikniket, nézzétek? Ide, így a tó partjára. Úristen, ez ide rakok mindjárt egy izét, egy lámpát, várjál. Ne fuss el, légy, nagyon kell a pénz. Csóró vagyok. Őzeket kell vennem, kérlek. Eskü jobb helyre mész. Veled fogják forgatni a bogár életét, eskü. Na, izé, a rossz oldalra máj. Várja, itt kéne. Hol van? Négy darab izé kéne. Négy darab halat kéne fogni. Én ezt megcsinálom. Én halljak éhen. Ez megcsinálom. Ez annyira jól néz ki. Várja, lehet, hogy kéne donétálni. Szia, old good gamer! Szia! Szép napot kívánunk! Hogy vagy? Minden rendben? Remélem, hogy jól telik a napod. Három bogarat is be tudunk donétálni. Let's go! Let's go! Ez az! Jön a money! Jön a money! Várjál, azt még ott elcsípem. Hopp! Úgy ne. És akkor fogjunk gyorsan halakat. Ja! Oké. Okay. Jöttem csinálni kis 4-20 tesókat, nézd. Nagyon sajnálom, hogy izén. Hogy a... Mi a nevét? Nem jól dobtam be. Nem jó. Ezt húzzuk ki, vagy csinálj vele valamit? Úgy. Nagyon rossz, hogy most Barryhez nem tudunk küldni. Most nagyon rosszul érzem magam. Teljesen elfelejtettem menni izéket, őzikéket. Ez valami új hal! Na ezt akkor nem is, akkor ez donétre megy megint. Remélem azért mindenki jól van, minden szupi. Képzeljétek el, találtam egy csomó játszid, majd max a stream végén, mert ilyen TikTokokba találtam, majd elkezdem összeszedni ilyen ingyenesen játszható játékokat, majd elkezdem belinkelgetni Discordra, hogy tudjunk holnap mivel játszani, meg nagyon sok leárazás van, úgyhogy a Pummel Partyt nézzétek már meg, mert az tök jó lenne játszani holnap. Nem fér el a táskámba, várjál. Semmi nem fér el a táskámba, soha. Soha semmi nem fér el az én táskámba. Mit tudunk betudni? Azt az egy új halat biztos, hogy betudjuk, igen. Jó, ezt tudjuk csak betonétálni. $961 coin, hát ez nagyon ki van számolvatás. Egy csomó játékot majd tudunk játszani, csak megpróbálom őket belinkelgetni. Találtam egy olyat, halálcuki, ott meg valami hódokkal kell menni, és ilyen izékat kell megoldani. Az is ilyen puzzle-szerűség, hogy ilyen hódokkal kell átjutni A-ból B-be, vagy valami ilyesmi. Halálcukin néz ki. Ezt megégetjük, ebből úgyis relikás lesz. Most nem tudom, hogy mi hirtelen a neve. Majd megnézem. Jó, nézzük meg mennyi, hogyha ezeket a halakat elégetem. Nem. Akkor mennyi lesz belőle? Ennyiből biztos nem lesz 4 darab. Aha, pont 3, de jó, még egyet akkor izé. Egyet fogunk gyorsan. És közben berakjuk Cicóhoz. Az olyan emlékszem, hogy Luna fan dekoros, ugye? Nem baby. Azt hiszem Luna fan dekoros. Rezső. Nem Rezső.
nem rezső. Nem lehet így elnevezni a cicákat manuálisan, csak izélni lehet. Nem, mert az orrom nagyon fáj. Na most elment a halam miattad. Nem halleluja, hanem ki kell fognom azt a halat. Hát nem látsz ilyen gonosz velem. Nézzétek meg, szabotálják a horgászatomat. Hammerparty nincs akcióban, így is csak 12 euró. Tudom, de nem akarok senkit megterhelni az, hogy vásároljon. Csak a Witchit ez baromi jó lesz, mert az ugye hát nagyon sok, tehát nagyon sok emberre játszható. De a Pummel az szintén ugye ilyen 8 vagy 10 főig elmegy. Majd holnap meg szombaton, mondtam, szerda és szombat. Szerda és szombat. Vicsit, Fazmó, megvan, gyere ide. Állj meg, látlak. Ó, ásunk egy kicsit. Köszönöm! Megvan a broom. Várjátok, az a baj, hogy ebből muszáj kifognom még egy normális halat. Túl sok ilyen gomba, szerintem rengeteg águnk van már megint. Hú, ezt túldobtam. Rámennek? Rámennek, jó, oké. Jó, ez szerintem jó lesz. Gyorsan visszahozzuk Alisonhoz a söprűt, hogy rendet tudjon tenni. Azt hittem, hogy elrejtettem ezt a seprűt. De most tényleg tényleg fel kell takarítanom ezt a rendetlenséget, igaz? Azt, hogy feldövik, az a legrosszabb. Hát, ha ez tényleg én vagyok, ez a karakter. Alison meg Jeremy, ez a két kedvenc karakterem. Ez teljesen, mint hogyha az én személyiségemet ebbe a két mackóba így szétosztották volna. Imádom. Mondjuk ez úgy hangzik, mint hogyha magamat imádnám, ami még nem igaz, szóval... kind of weird. Na várjatok. Először is elégetjük ezt, meg ezt. Úgy? Ja igen, ebből 4 lett, mert rare volt a hal. Na, és akkor figyelj, ott van. Hol van a skateboard? Itt van! Itt van! Yes! Micsit benn van, azt hiszem 4 új kisebb pálya. Volt ilyen pályakészítőves, és ezek nyertek, amik bekerültek. Komolyan? De jó! Ezt nem tudtam. Vagy te szereted a fan dekort, Luna? Igen. Akkor nézd, mit hoztam neked! Nézd, mit hoztam! A skateboard! Jaj! Köszönöm! Nem tudok több cicát ide lúrolni amúgy. Ezeket be lehet váltani. Nem hozunk ki több cicát. Most annyi játékod van, meg minden, most már legyen elég. Na várjál. Ezek ezek már nem férnek be. Jó, csaljának mindig van horogra akadt hal. Mi ez? Ez mi? Mik ezek az idézetek, te? Ó, nagyon sok fánk van. Ó, a branch is nagyon sok. Ez mi? Ez ami giga? Ez large silver ore. Azért mondom. De erre nem írja, hogy be kell donétálni. De semmi más nem tudunk beizelni amúgy. Szerintem ezeket eladom. És akkor lesz legalább két hely. Egy-kettő hely. A virágokat nem tudom mit csinálja, mert... Szerintem azokból így is úgy is csak pigment lesz. Tehát bármit csinálok, abból csak pigment lesz. Mit akartam csinálni?
Mit akartam? Jaj, tudom, mit akartam. A lámpát. Nem, ezt nem adjuk el. Úgy, jön a pénz, lámpákat akartam. Kipróbálom mindent, eskü kipróbálom mindent. Itt van. Multipa. Nem, ennyi nem kell, mondjuk kraftoljunk hármat. Nagyon jó. És akkor el kell vinni a piknikig szerintem valahogy. Mondjuk innen. Innen valahogy. Elisonta közelebb van a piknik. Nem fog elérni. Hát, nagyon necces, várjál. Így. Nem fog elérni. Nem fog elérni, viszont itt is lesz majd izé már. Szépen a lakó. Nem tudom, hogy hardwood kell, vagy softwood. Várjál, azt is nézem. Melyik kell most neki? Igen, kraftolunk. Soft kell. És softwoodot. Softwoodot viszont tudunk csinálni branchből. Akkor csináljuk még. Jó, kraftoljunk le 5 lámpát. Csak a branchből csinálunk majd ezért fát, hogyha szükséges. Ezek a sátrak, menj már innen. Miért vannak itt sátrak? Ja, a táborozók miatt. Egyre szebb és szebb lesz. Olyan jó. Annyira jó. Nézd, arra egyre szebb lesz. Én nem tudom, hogy egy kicsit kevésnek látom ezt a lámpának a fényét. Úgy kicsit nem túl reális. Csak ennyi fényt, és ilyen 2 méterenként le kell rakni egy lámpát. Nem tudom, olyan fura egy kicsit. Nézzük, mit szerette Francesca. Mit segíthetünk ma? 6 új pálya jött be, azt a mindenét. Oké, ezeket majd akkor kipróbáljuk. Én legalábbis biztos, hogy itt leszek veled. És aki szeretne jönni, az mindenképpen csatlakozhat. Oké, tehát esztetikai szempontból nem tagadhatom, hogy... hogy ezek ezek az ágai nagyon egy kicsit túl nagyra nőttek. Talán tudnám használni a régi, hát ilyen mondjuk úgy tehetségét, a készségeit, hogy esetleg megnyírja őket, levágja őket. De csak akkor, hogyha lenne hozzá túlja, ami itt van. Nézd ezeket a kis faragó szerszámokat. Carving, ugye? Az ilyen faragó, ilyen véső szerszámok, igen. Ez a mesteréhez tartozik. Kölcsönvehetem őket. Persze, ez a tiéd. Micsoda kedves lelkek vagyunk, oké. egy kicsit lefarag innen, egy kicsit levés onnan. kicsit rendbe rakja magát, és tadá! Az új formája reflektálja a belső kis jobb mackót. Ó, Istenem! Na, ez aranyos amúgy. Ez annyira cuki. Nem mond semmi extrát, de... annyira aranyos. De, ja, mégis valami olyasmi mondta, hogy a mostani formája kicsit jobban tükrözi a belső
valódi, igazi formáját. Nagyon jó érzés, hogy újra fát faraghat. Talán megtartom ezeket a szerszámokat egy időre. Hát hozzád is tartozik, Francesca drágám, úgyhogy hajrá. Ú, és kaptunk izét. Rönköt is kaptunk, fát is kaptunk, meg valami lámpa receptet kaptunk. Meg a sor, úristenem, mindig mennyit ad. Mindig mennyi mindent ad. Gyere csak ide. Ha, nem jó. Meg vagy? Ó, hogy örül! Ó. Egy hatalmas izé, megint gomba. Mindig gombák vannak. Vagy mit adott? Hat tanuljam be? Uncommon weaker lamp. As rarer lamps cast more light over a wider area. Jó, tehát akkor ilyeneket kéne ugye majd craftolgatnunk. Már két rönkünk is van egyébként, ez nagyon jó. Na nézzük, mit szeretne Valentina. Remélem megint valami ízű nyomtatványokkal teli hülyeség. Hogy vagy, Mizu? Hello there, oké? Okay. Csodálatos hírei vannak számunkra. Emlékszünk ugye az asszisztensére, Bruce-ra. Szinte biztos, hogy emlékszik, hogy biztos benne, hogy emlékszünk rá. Megnyílt a pozíciója. De Bruce jól van? Aha. Ó. Oh. Oké, szóval ez a drága asszisztense Bruce a legjobb esetben egy szellem, vagy legrosszabb esetben a képzelete szüleménye volt. Tehát lehet, hogy nem is volt ott a Bruce. Oh my god. Szóval igen, Bruce nagyon jól van. Csak... mi ez az opportunity? Mindjárt mondom. Ilyen más lehetőségek után ment gyakorlatilag, ez minden. Más lehetőséget választott. Most... Hiszem, akkor nem is... Azt hittem, hogy meg fogjuk ismerni. Na mindegy. Szóval milyen képesítéssel rendelkezünk mi? Kérdezi Valentina. Nem hiszem, hogy van bármilyen... Tökéletes. Ezt nem hiszem, hogy... tovább kell, vagy mélyebbre kell így ásnunk. Nem, ez így pont jó. Fel vagy véve. Itt van. Gratulálunk az új pozíciódhoz, mint polgármester asszisztens. Köszönjük szépen. Ennyi. Oké, szóval ez egy önkéntes pozíció, de ez már egy mérföldkő, hogy nagyobb... felelős, ami nagyobb felelősséggel jár. Ugye? Várjál. Responsibilities. Igen, tehát ugródeszka még nagyobb felelősség felé. Bocsánat, rosszul mondta. Megállt a zeném egyébként. Ez nem kellemetlen. Szóval a nagyobb felelősség felé. Igen. És ugye most mit csinálunk mindent, ami Bruce-hoz tartozott gyakorlatilag. Ugye? Igen, tehát minden feladatát mi fogjuk ellátni. Amit amár Bruce minden feladatát. Például megoldunk problémákat. As they arise, olyan problémákat, amik felmerülnek, és hát ugye a büdzsét, ugye, hogy ne legyen túlárazás, meg egyensúlyba kell tartani a költségvetés gyakorlatilag.
Köszönöm a lörkőt, köszönöm szépen! Valamilyen oknál fogva Bruce-nak mindig problémát okozott, vagy ja, probléma volt neki ez a, ez a büdzsé kezelés, a költségvetés kezelés. De az első, vagy hát taszkom, csak alattilag ilyen feladatom, hogy Bruce az... Bruce ott hagyott egy levelet az asztalán, ugye ezt a levelet. Egyből a felmondása mellett, a lemondása mellett. Aha. És nagyon, nagyon erősen lezett, ilyen tömören lezárt levél. De biztos vagyok benne, hogy találsz valakit, akivel jókor, jó helyen, jó időben oda tudom adni. Oké. Okay. Piros levél. Tehát akkor valakinek ezt majd valamikor oda kell adni. Igen. Jó. Rendben. Jó. Patrice-nek mit tudunk ma segíteni? Az előző este nem tudott aludni, mondja Patrice. Hallott ilyen nyikorgó padlódeszkákat a focilabda alatt, tudjátok, amit még annó kapott. És az a medál, az nem hagyta abba ezt a zümmögő hangot. Együtt berakta őket egy dobozba, és betömte az ágya alá ezt a dobozt. De van egy kérdésem hozzád. Mi a legrosszabb dolog, amit valaha tetszel? Elfelejtettük kikötni a csónakot, a dokhoz is elment. Istenem, oké, ez jó. Gyakorlatilag ilyen ragasztószalagot használt a jelvények rögzítéséhez. Ez egy family friendly island. Retornatus. Oké, én ezt választom. Ez egy family friendly sziget, jó? Ez egy family friendly stream. Nem mondunk ilyet. Nem mondunk ilyet, amit mi csináltunk. Ó, kis posta party. Még olyan fiatal vagy. De nekem például a legrosszabb dolog, ez nem olyan volt, amit csináltam. Ez olyan volt, amit nem tettem meg. Nem voltam ott, és nem segítettem nekik. Vannak, amikor jó napjaim vannak. De nem akarom... Nem... Úristen, ez nagyon... Ő egyébként ilyen iszonyatosan... depressziós maci, mert ő neki valami nagyon, nagyon rossz dolog történt a családja. Hát ugye, hogy ott hagyta a családját, szerintem a feleségét, meg azt hiszem a gyerekét mondta. De rossz, hogy sose fogom túlélni, azt mondja. Ő neki nagyon-nagyon szomorú a történet, szerintem ő neki az egyik legrosszabb a története. Mármint olyan szempontból, hogy nagyon-nagyon-nagyon szomorú és lehangoló. Alison ilyen kis kedves, Jeremy ilyen... Bárcsak mehetnék már innen, de nem tudok. Hogy a fenébe, hogy ez izé... Ezt nem kapja meg, hát most... Ó, de ez így nem jó, mert nem kapja meg, aha. Mindenképp ide kell itt tennem. És ezt a fát, ezt nem tudom átrakni, nem, tehát ez fix szerint marad, aha. De sem fura, mert így meg, ja nem ér össze.
ezt imádom, hogy így folyamatosan kifényesedik minden, de annyira jó. Nézd meg. Ez olyan jó. Úgy szeretem. Na jó, eladunk még akkor pár dolgot. Ez új, ezt be tudjuk donételni, ez nem kell. Ez nem kell, ez nem kell. Jó. Soha nem lesz meg az a 100 000 amúgy. Ez most nagyon... Az előzőek tök gyorsan összejöttek el. 25 000, 50 000, pikpak összejöttek a izék. Pikpak összejött a pénz, és most nagyon-nagyon nem jön össze. Tudom, hogy most miért lassultam így be. Barack. És ezeket már be se tudom rakni. Tudom, hogy tudok-e valamit kivenni. Mondjuk ezt a gombát ezt eladhatjuk, ebből túl sok van. Tojás, ez nagyon sok van már, de ezt nem akarom eladni, mert ez mindig kell, hát. Ilyen is nagyon sok van. Kaja is sok van, ezt berakhatjuk. Nem, ezekkel nem tudom mit csinálni, szerintem ezeket izé... Ezeket el kéne vinni, és ilyen tintának begyúrni. Elviszem Francescához, szerintem ez másra nem jó. Itt van recycle, és akkor ezeket a virágokat be. 39 pigment lett belőle, az jó? Mondjuk ez így nagyon kevéske ahhoz képest. Vagyis a pigmentet, azt be lehet donételni amúgy, várjál. Nem. Jó, akkor ezt eladjuk. Ez egy Papa Tree. Papa Tree, ide mondjuk. Ó, nagyon jó. Ez egy szeretés egymást. Jó, akkor Papa Tree, ez itt jó helyen lesz. Akkor ide berakjuk ezt. Hát meg az izét is be kéne, várjál. Ezt a levelet, mert ez igazából nem nagyon kell. A tintát beraktuk? Jó, nem raktuk be. Ah, never mind. Jó, ezt gyorsan eladjuk. És ugye ez, az 1900 coin, az már nagyon jó, jó, oké, szép. Szia Bercsi, szia, hogy vagy? Milyen, hogy telik a napod? Minden rendben? Milyen nálatok az idő? Hát én megbolondulok. Olyan hóesés, meg napsütés, meg vihar, meg szél, meg minden. Meg tudnék őrülni. Ne menj el! Légy cikál a pénz! Köszi! Szakad a hó, ezt a sütelet, meg elfúj, ez pontosan ugyanaz! Pontosan ugyanaz! Mentem izéhoz, Dokihoz, levitte az izé, felment a szél, aztán napsütés, aztán elmentünk vásárolni, utána meg olyan hóvihar lett, hogy ilyet még nem láttam mostanában. Hát tényleg nem láttam ilyen hóvihart, vágod? Azért ez valami. Az internet is néha van, néha nincs. Ja, Istenem. Azért remélem följössz Genshin-ezni. Fiúk, lányok, aki nem ismerné még Vercsi csatornáját, mindenképpen nyomjatok neki egy követést, mert egy nagyon szuper kis streamerről van szó, aki szintén ilyen kis kózi és aranyos játékokkal szokott játszani. Úgyhogy tessék hozzá nyomni egy követést, és tessék hozzá oda menni. Nagyon kedves a közössége, és nagyon kedves ő is, és szeretettel vár mindig minket is. És mindenkit, aki csak betéved hozzá. Hol vagyunk? Várjatok. Ó, melegszik. Igen. Jó, melegszik. Ó, már nagyon meleg. Nem, itt nem jó. Megvan! Yay! Napi teendőket megpróbáld meg... Jaj, ne vicce. Nem kell megköszönni, Vercsi. Én vagyok hálás azért, hogy itt vagy velem megint.
mindig itt vagytok nekem. Nagyon-nagyon hálás vagyok. És lesz egy csomó, találtam egy csomó játékot egyébként, amilyen ingyenes a Steam-en, majd belinkelgetem Discordra, aztán tudtok belőle csipegetni ti is, hogyha szeretnétek ma játszani. Most kitalálták a többiek, hogy szerda-szombat érünk rá mi is, úgyhogy lehet, hogy szerda-szombat mi is fogunk közös játszizni, de hogyha sikerül összehozni, akkor közösen lehetne vicsitezni, vagy valami. Mert ugye nekünk holnap lesz játszik, meg hát nem mondom, hogy egész nap szombaton, de nem tudom, a nagy részét. Mit tudom, Bloody Trap rendezünk, meg ilyenek, valószínűleg lehet, hogy fazmózunk, stb. De találtam egy-két kis cuki játékot, amilyen ingyenes, hogy majd bedobom Discordra, majd nézd meg. És akkor hát, ha ti is találtok olyat, ami esetleg nektek tetszene. Meg most rengeteg leárazás van, nagyon-nagyon durván sok leárazás van. Tehát ilyenek, hogy az Overcooked is ilyen nem tudom, 5 euró, meg ilyenek. Tehát amivel ugye tudod, sokat szoktunk játszani. Úgyhogy majd nézzétek meg esetleg, hogyha van kedvetek. Mindent bedobok még ma. Mert felírtam egy listára, de nem tudom, hogy hova tettem. Úgyhogy majd a játékok után, hogyha végeztem, akkor mindent bedobok és mindent megtaláltok. Jó, adjunk neki oda a rönköt, és nézzük meg a következő spirituális látomását Flaminek. Most már elérjük a legmélyebb árnyékokat is, mondja Flamie. Szia, Crazy! Crab Game. Igen, az is vicces. Az nagyon-nagyon jó. Szia, Diamond! Szia! Hogy vagy, édesem? Voltál vezetni? Mesélj! Milyen volt? Crazy, ti hogy vagytok? Hogy van Hannuska? Még egy alak kirajzolódik a tűz szélén. És, jaj, várjatok, ezt megfogalmazom normálisan. Tehát ennek a szellemfa által generált fénynek, fénytől van megvilágítva. Nagyon-nagyon elveszett. Moreso... than the others, tehát hogy még inkább elveszed, mint az összes többi, akivel eddig találkoztunk. Szegény lélek. Ugye összeszedem magamat is, meg a mondatot is. Aha, értem, tehát hogy azzal töltötte szegény, elveszett lélek az egész életét, hogy mindenki emlékét megőrizze, csak azért, hogy a sajátját elveszítse. Tudnál neki segíteni? Kérdi Flamie. Hát persze, hogy segítünk. Hol van? Fire seems brighter. Rank 9-esek lettünk! Yes! Juhu! Itt van még egy log. Mennyi kell még? 10 kell majd. És valaki még tudna nekünk segíteni, azt mondja. Vagy meg kéne találnunk, mert azt írja izé, hogy még egy reliket tudnánk szerezni. Épp azt mondja, hogy gyorsan megcsináltam a nyuszi farkát. Nagyon édes lett az a kis izé. Az a kis plüss, hát ez valami tünemény. Piuk lányok, ha még nem láttátok volna egyébként, Crazy olyan jó kis kreatív dolgokat csinál a Discordra. Van egy kreatív sarok nevű szobánk a Discordon. Hogyha még nem csatlakoztatok fel, akkor tegyétek meg mindenképpen. Mert nagyon-nagyon jó kis közösségi dolgokat szoktunk együtt megosztani egymással, illetve megmutatni egymásnak, meg játszani is szoktunk. Itt van valaki, itt pont a piknik mellett. Ó, de jó! Na várjatok, meg kell találnunk a izét. Hol van ez? És annyira cuki, ilyen horgolt plüsseket csinál Crazy, hogy ez valami elképesztő.
Semmi extra, elmentünk, tettünk egy jó nagy kört a környező falvakba, szakadt a hó, közben sütött a nap, tök menő volt. Utána gyakoroltuk a kanyarodást. És hogy megy? A tolatás hogy megy? Még van relik. Mi a fene van? Hát ez már negyedik relik. Lehet, hogy a tegnapi kettőt is beleszámolja, hogy annyit ki tudok szedni? Tegnap nem léptünk fel. Ezt el tudom képzelni. Aha, itt van valahol. Erre, aha, ezt kiszedjük, mert ezt kell. Fancy. Úgy. Adada, úgy. Ha, itt van meleg, nem, itt nem jó. Itt melegszik, nem jó. Hop, itt nagyon meleg, nem, itt nem jó. Megvan. Tök jól megy, meg is így sértett oktatom, hogy ahhoz képest, hogy mosolyok kint első alkalommal, tök jól tudom a dolgokat, de jó, nagyon-nagyon-nagyon örülök. Ó, eltört a izém. Eltört a túlom. Na várjál. Hát az előbb jól jöttem, izém. És annyi is kaptunk izét. Kaptunk küldit, akkor ezt, hogy csináljuk meg azt. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ilyen jól megy, gratulálok! De én tudtam, hogy menni fog. Én nem is kételkedtem benne, hogy ne tudnád megcsinálni. Én tudtam, hogy ügyes leszel. Gratulálok! Na várjatok, gyorsan ezt elégetjük. Így meg így. Tudom, el van törve a túl, majd ki fogjuk cserélni. Most el szeretnék menni fel az új mackót megismerni. De és ő meg pont ott van a piknik ériában, nézzétek? Na nézzük ki ő. Ó, flashback! Uramisten! Arjun Bala! Aren't you a sight for sore eyes? Úris, Arjun Bala. Ballának fogom hívni. Jó? Mert azt legalább ki tudom mondani. Mármint no offense, én vagyok a gyökér, de... Hát nem te vagy a... Vagy hogy mondjam, tehát... Nem vagy egy látványosság... Így fájó szemeknek. Gyere egy kicsit közelebb, ne légy olyan szégyellős. Ez a maci nem harap. Nem volt már látogatóm hónapok, vagy évek óta. Csak én voltam, és a... Mi az, my little rolling casa, az micsoda? Várjál. Rolling... Kaza. Az mi lehet az? Rolling kaza. Megnézem. Mit hoz ki rá? Ez valamilyen kerekes, gurulós tároló, vagy nem tudom mi ez. Nem tudom. Nem tudom mire gondol. De csak ő volt meg ez a kis tárolója, úgy látszik. De... Ha nem, az akkor mindjárt kiderül, hogy miről van szó. Anno, amikor tanultam a vezetést, akkor rácsaptam az oktatóm kezére, mert csokis volt a fánktól. És így közöltem vele, hogyha összecsokiz a váltókart, akkor én nem fog váltani. Hú, ott tevet melletted. Nem tudom, kinek mi. De én például nem szeretek kocsiban enni, meg ilyenek. Ez nagyon rossz. Ez ugyanolyan, mint hogy a billentyűzet fölött se tudok enni, tehát... És... Mondtam. Félek, hogy belemegy a piszokkal, meg hogy te is mondod, hogy ilyen koszos lesz, mint szóval nem tudom. Beszélgettem egy régi osztálytársammal, és mesélte, hogy az ő osztályában is van egy kis csaj, aki oktatót váltott, meg kiabált vele, meg már megsüllett az első pár óráiban. Jaj, szegény. És ugyanaz az oktató, aki nekem is volt. Úgy olyan jó, hogy váltottam oktatót, és folytatom tovább a vezetést egy év kihagyás után, nem bántam meg. Hát persze, hogy nem bántad meg, hát tudtam, hogy menni fog. De mi ilyen szemét az ember? Hát hogy, hát ennyi negatív visszajelzés van róla, akkor mi a francia nem csinálnak vele valamit? Hát azért ne harugudjon meg a világ. Tehát biztos, hogy van másik oktató, aki pozíciójára alkalmas lenne. Mi a francia kell egy olyan embert?
egy olyan pozícióra beállítani valakit, aki ennyire nem bírja elviselni a másik embert, vagy nincs türelme azokhoz, akik most kezdenek bele egy olyan dologba, ami azért nem kis felelősség, hiszen nem csak a saját, hanem mások életét is veszélyeztetett, hogyha ugye rosszul csinálod. De azzal, hogy kőkeményen nyomás alá helyezel valakit, azzal nem érsz el sok mindent. Legalábbis ez az én véleményem, de hát whatever. Na mindegy. Térjünk vissza Ballához közben, ugye csak ő volt meg ez a kis gurulós valamiá. És ez az egy nagyon jó kis otthon. Ó, akkor nem ilyen ez egy tároló, hanem ez egy ilyen gurulós, ilyen utánfutó lehet ez? Jól viselte gondomat, mondja Balla. Szerintem ez valami ilyen gurulós utánfutó kocsi lehet, amiről ő beszél. És bár az ő Lilie utálta volna őt, mármint ezt a valamit. De miért személyiségként beszélsz az autódra, és ki ez a Lili? Ki ez a Lili? Ő a kedves felesége. Ki van egy abilitiekben? Ja, most vettem. Rest her soul. Akkor ő is meghalt. Nyugodjék a lelke békében. Aha. Van is róla egy fotója egyébként. Ó, Lili elment. Ó, no. Ja Istenem, most bepánikol. Ez volt a legjobb kép, ami volt róla. Istenem, és ott folynak le a könnyei, ne! Jaj, ne! Ó, és ez megsírat engem. Tehát nincs meg a képe a feleségéről. Nagyon kérlek, ha megtalálod, tudatnád ezzel az öreg medvével. Úr is, hogy meg kell neki találnom. Remember, see a small beer tree behind something. Small beer tree. Úristen, hát mindjárt megsirat. Pici maci ház, vagy nem ház, hanem ott van. Itt van. Hozom. Jó Istenem, ne légy szomorú, itt van. Tessék, megtaláltad a kedves Lilim. Egy kicsit talán buhókás, de... Amit mondok, de... Hogy ennyire felhúzhatom magam egy kép miatt. Egy kicsit olyan butaság lehet, hogy ennyire felhúzta magát, meg hogy ilyen hirtelen ugye megijedt. De nem. Everyone gets worked up over something or other. Yeah. De ezek idővel változnak ezek a dolgok, hogy kinek mi mennyire fontos vagy sem. Jó, Istenem, amikor megházasod, és azt mondják, hogy még a halál el nem választ. Soha nem képzeled el, hogy miután vége, akkor csak a képhez, olyan, mint egy képhez mentél volna hozzá. Jézusom, de aranyos! Jézusom, miért bökök én ezen? Annyira overszenzitív vagyok, és úgy gyűlölem magam. Ez nem túl jó, hogy mondják ezt, ilyen trade, nem túl jó csere, gyakorlatilag. De annyira közel állnak egymáshoz, mint hogy azt mondod, hogy... Ugye? Várjál, remélem, most már összezavart. Úristen, miért vagyok én ennyire ilyen oversensitive? Ezek a jó reggelt, ez ennél közelebb nem juthatsz, talán. Nem. Várjál. Jaj, nagyon, nagyon izébe vagyok. They are as close as you'll get to good morning. Ez nem az, hogy izé. Tuni,
ez a mondat, ez nem azt jelenti, they are as close as you'll get to good morning, ez nem azt jelenti, hogy ezek olyan, ezek a legközelebb állnak ahhoz, mintha azt mondanád, hogy jó reggelt. Vagy ahhoz állnak a legközelebb, mármint hogy úgy érte, hogy annyira szoros ez a kötelék, meg mit tudom én, nem? Nincs benne semmi kötelék. Another good trade, arra gondoltam. Azt tudja, ennek olyan angolja van, hogy... Nem, ez csak ezt az egyet nem értettem. Na most itt arról beszélt, hogy ugye a házasság utáról már csak egy kép marad rajtuk, egy kép marad, hogyha a halál elválasztja őket, és hogy ez nem egy túl jó dolog, de ez a legközelebbi érzelem talán, ami olyan egyértelmű, mint hogy azt mondod, hogy jó reggelt. Ez inkább így tudnám megfogalmazni. És elveszíteni őket olyan érzés, mint még egy viszlát. Ah, Istenem, ez nagyon lehangoló amúgy. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy visszahoztad őt hozzám. Majd még találkozunk. Oké, nagyon sajnálom, én ezt is elsírtam magam. De gyönyörű helye van! Shut up! Hát ez milyen gyönyörű már! Ó, a kis izéval, teleszkóppal, menj már innen, de jól néz ki! De még nem is látszik a kis tó. Most hova lett a kis tó? Ahova leraktam a pikniket. Itt volt a piknik, hát akkor de ez itt most... eltűnt innen, tudod, nincs semmi baj, akkor is lerakom neked a pikniket. Ide lerakom neked középre a kis pikniket, mit szólsz hozzá? Ó, Istenem, ez nagyon szomorú volt. Bocsánat, abba hagytam az ömlengét. Túl érzékeny vagyok. Jó, odaadjuk Flaminek a következő rönköt. És akkor holnap igen, majd visszajövünk a többiért. Hát jó van. Nem eztük meg a dolgokat. Viselkedjetek? Na, várjál. És mi? Akkor... meg kell javítanunk. Miből kerül megjavítani ezt a rodot egyébként? Várjál. Van egy broken toolom. Fishbone és Spirit Imp Essence kéne hozzá. Jó, akkor egy kicsit horgászunk. Egy picit horgásznunk kell, nem olyan sokat. Csak egy kicsikét. Ennek megint krumplit akar, de basszus, már elfogy a krumplim. De valamelyik meg izét akart, édes burgonyát. Még édes burgonyám az nagyon sok van. Jaj, visszaraktam a izét. Krumplit. És akkor ide a krumpli. Tessék. Jó, ez megvan. Így. És akkor gyorsan horgászunk egy picit. Na, bocsánat, elnézést kérek, hogy itt izéltem. Az volt a vizsgabiztosom. Kirendszeresen felbukált tévében ügyvezetési szakértő. Én mondjuk nem nézek tévét, sajnos. Nem vágom annyira, hogy ő kicsoda vagy micsoda. Hányan zavarom, mama, lefulladtam a körforgalom közepén. Megkérdezte az oktatom, hogy van-e leány, pedig nevám. Vagy azt tudod, hogy fiú vagyok-e, vagy lány. What? What do you mean, leány, pedig neve? Ezt így mire mondta? Hát... ezt elkapjuk. Mária, itt van valami, amit feltér... ja nem, nincs. Nyerünk, Haluci, nyerünk. Nem látom, mit fogtam.
semmire baki nem volt, és valamit nagyon összekevertem, és ezt mondta, oh my god, suszka baj. Várjatok. Legalább amúgy jól érezted magad? Hát élvezed is a vezetést? Nem ide kell dobni. Hova kell dobni? Várjuk, biztos élvezed, nem? Oda mondjuk. Nem oda kell. Hova kell ezt dobni? Hát... Ja, hogy ez most itt le kell más... Ja, én azt hittem, ez két különböző. Ja, Istenem. Nem figyelek oda. Örülök neki nagyon. Kaptam valami rucét. Flame button up. Kaptam valami kis cukiságot. Várjál, mit kaptunk? Hát most felvettem véletlenül, de hát most már mindegy. Vagy most Flémi van rajtam? Nem, most ami Scout van rajtam. Basszus, hogy vissza kell vennem a izét. Mondom, én nem merek vezetni egyébként. Én nagyon félek. Főleg amikor néha-néha felmegyünk ugye ismerősöket meglátogatni, például Pestre vagy Pestnek a külvárosába is. Én annyira félek, én főleg azokon a szűk utcákon, hogy valaki elém jön, meg elém tolja, mit tudom én, a babakocsiját, vagy csak úgy kilép úgy egy random autó mögül, én bennem olyan halálfélelem, meg nem is én vezetek, és gondold el, még én még ehhez még vezetnék, hát biztos, hogy nem. Én olyan pánikot lenyomnék, hogy biztos, hogy nem tudnék mit csinálni. Ezt donételni kell, ez biztos, ezt nem kell, viszont ez se kell, hogy elvileg elég a csont. Nem tudok átmenni sehol, de itt át tudok. Szia, Poldi! Szia! Nagyon örülök, hogy látlak, hogy vagy? Mesélj, hogy telik ez a csodás nap. Nézd, az jól nem tudok elmenni. Flémi! El kell égetni ezt, meg ezt. Ezt úgy, hogy ezt bedonételjük, meg ezt is. Jó, ezeket égesd el nekem, kérlek. Köszönöm szépen. Jó. Ez már bőven elég kell, hogy legyen. Mert még van elvileg Fléminél is. Úgyhogy ezt megripéreljük. Így. Köszönöm szépen. Valamit tud craftolni is. Uncommon decoration, let cozy swicker. Jó, hát akkor ez nem rare, mondjuk, de mindegy. Várjál, ezt még ott elkapjuk. De mondjuk ez így millió évig tart, hogy Most mi van? Most miért nem... Na, csak elkaptam. Na, gyorsan menjünk donation. Ez bennem is ott, hogy valaki kijönném a semmiben, de lassabban megyek. Nem érdekel, lehet nagyon gyorsabban menni, inkább lassabban, és biztosan így is oda lehet érni bárhova, max később. Hát meg max előbb elindulsz, tehát most ez egy olyan dolog, hogy azért utálom az olyan embereket, akik így mitől is dudálnak, meg mit tudom én. Baszd meg, hogyha ennyire oda akarsz érni valahova, akkor indulj el előbb, ne a másik legyen már érezze magát szarul, hogy te nem tudsz előbb elindulni, tehát nem már. Nem tudom elkapni. Na, megvan. Kell. Ne nekem kelljen már a 40-es tábla mellett 60-nal jönnöm, mert neked olyan kedved van, hogy a seggembe be kell jönnöd azzal az autóval. Tehát azért nehogy már. Én veszélyeztessem esetleg mások életét, mert hogyha te jössz a seggembe és nekem mondjuk hirtelen satúznom kell, mert valaki kijön elém, akkor te fogsz belém jönni, mert egy fasz vagy, mert nem te érsz jól, tehát hogy... Nehogy már még én siessek. Indulj el előbb!
tervezd meg jobban az időt, oszd be jobban az idődet, mert ne nekem kelljen már izé másokat esetleg veszélyeztetni, vagy ilyenek. Menjen az ilyen a francba. Kapicánya, most miért nem tudok beszélni? Na, tudok. Akkor ez mehet Donétra, meg ez mehet Donétra, ennyi. Ez nagyon sokba került. Na. Még van nála küldi? Várjátok, a kapitánya lett küldi hirtelen? Várjatok. Nem tudok vele beszélni. Na, miben segíthetünk, kapitány? Mert nagyon már napok óta nem adott izét. Nem adott küldét. Vastan sok esetben, főleg ünnepek környékén, meg fizetéskor mindenki szaladgál, mint pók a falon. Hát, ja, és ettől félek, mondom. Köszönöm, el vagyok, eszem a borzalmas baffőzelékemet. Miért lett olyan borzalmas? És sétek, sem a cirka 7 óra sétapestbe a város, mondjuk az kemény. Miért lett ilyen, miért lett borzalmas a baffőzelék? Szóval, ugye felöltöztettél, és ugye megetettél már, kis matróz, és most... Jaj, várjál, mert ez már ilyen izéval beszél. Hierarchy of Nautica... Needs. Tehát, hogy valami olyan, hogy egy, és most megtaláltam magam egy, mi az a rang? Az ilyen, tehát egy szinttel feljebb, a grizzlóféle hajózási szükségletek hierarchiáján belül. Na, hogy ebből mi jön ki, azt nem tudom. Hogy ebből mi fog kisülni, mert még a mondatot is alig értettem. Tehát, vagy hogy egyszerűbben fogalmazzak, azon töprengek, hogy mit is jelent ez az egész, mondja a kapitány. Elhatároztad magad? Mire gondolsz? Szoktál néha aludni, akár amikor jövök reggeltől késő estig, mindig élőben van. Persze, hogy szoktam aludni, ne aggódjatok értem, mindig. Csak nagyon szeretek itt lenni, meg ilyenkor kikapcsolok, tudod, egy kicsit jobban esik beszélgetni. Jobban esik, hogy itt vagyok, és találkoztatok esetleg új emberekkel, lásd ugye veled is, vagy beszélgethetünk, vagy játszhatunk. Egy kicsit nekem most erre szükségem van, mert nagyon rossz időszakon vagyok túl, és illetve vagyok, tehát most is jelenleg egy rossz időszakot élek meg, és nagyon szükségem van arra, hogy beszélgessek, hogy ezzel így eltereljem a figyelmemet, és ez most nekem így erre szükségem van, hogy itt legyek. Várjál, mert fúj, de nem szeretem egyébként a kapitánynak a hülyeségét, mert felét kétszer meggondolom, hogy mit mond egyáltalán. Tehát azt mondja a kapitány, hogy mi hozott erre a partra, hogy napról napra merengve bámuljam a hullámokat. Ki voltam én, mielőtt ez a hound, ez a... Ja, gyorsan akartam, ez a kísértés, tudjátok, de ilyen haunting kísértett járás megkezdődött. Na, ezt a szót kerestem. Egy fotót. Barland, you got the signature. You may have to help multiple times. It waits several days, so be patient. Aha, tehát, hogy Ballának kell majd segíteni, és akkor ő fogja majd megadni ezt a fotót, és
Aha, és akkor majd akkor tudjuk. Ja, hát ilyet végül is már kaptunk ilyen küldetést, akkor ez nem újdonság. Kaptunk mi már ilyet, hogy várni kell. Tehát, hogy majd megadják a küldét. Ez donate-be valami. Nem, semmi. Jó, oké. Okay. Jó, én nem fogok 10 darab gyümölcs salátát most odaadni egyetlen egy madárnak. Úgyhogy... köszönöm szépen, 58 000. Jó, jól zártuk a napot, és kész vagyunk minden.